Sziasztok! Mit viselek ma? Videó sorozatom második része következik. Ma egy sugarbird ruhát választottam. Oh my god! Amihez tartozik egy ilyen pici öv is. Ehhez most egy fehér bizsú fülbevalót dobtam fel, és a karkötőt Nimrod készítette nekem, ilyen kis, nem tudom, átlátszó kövecskékből. Ezüst színű gyűrűk, és egy fehér Michael Kors táska a mai kiegészítő még. A szandém szintén fehér, pontosabban ez egy papucs. És igen, ez egy tömb sarkú papucs, mert ebben tudok sétálni Budapest utcáin, ugyanis dolgozni megyek, forgatni szalonokba, és 26 fok van, úgyhogy ez a ruha szerintem már ideális választás lesz. Original girl, some of them a dinner cough.